Sziasztok, ez itt az Összeraklak. Hát, mint láthatjátok, most aztán bőven van összerakni való előttem, úgyhogy ne is húzzuk tovább az időt, csapjunk bele a lecsóba. A zacskóknak egy részét már odébb is pakoláztam, hát én így hirtelen meg nem számoltam nektek, de durván olyan 7-8 darab nagyobb zacskó fekszik itt előttem, és mindegyikben van bőven kisebb méretű zacskó, hiszen ez a készlet, amit most fogok összerakni, ez 4366 darabszámból áll, úgyhogy brutálisan nagy méretű, és egyébként méretre is hatalmas lesz, majd mindjárt megmutatom, hogy mi is lesz ez pontosan, és ne tévesszem meg titeket, hogy itt kerekek helyezkednek el, pontosabban felnik, ugyanis ez most nem egy autó. Gulis készlet, ugyanolyanok a zacskók, van itt egy 2-es zacskó, 7-es, de van olyan nagy zacskó, ami 2 fázist foglal magába, mondjuk 4-es, 5-ös egyben, valamint még van itt egy zacskóban sok kis egyéb elem, például ilyen aranysárga csavart is, olyan, mint az alagútfúrógépeknek szokott lenni, de ez nem is egy alagútfúrógép. Na de mindenki is húzzam tovább az időt, kicsit bebunkereztem itt magam a zacskókkal, íme a készlet, amit össze fogok rakni. Igen, ez egy Transformer, mégpedig Optimus Prime fővezér. Hát nem licenszelt készlet, úgyhogy itt God of Fire and War néven szerepel, a háború és a tűz istene, és alatta van egy Transform robot felirat, hát ezekkel próbálják a licensz problémákat elkerülni. Mint mondtam, gulis készlet, a Lamborghini és a Porsche is gulis termék volt, 8 év felett ajánlott, és 80503-as a termékkódja. Iszonyatosan jól mutat itt a case modell, az elején az összerakási útmutatónak van egy hatalmas fejszal kezébe, a hátán egy robotrepülőgépszerűség, a másikba egy fegyver, egy puska, a hátulján, hát semmi extra, csak szintén a God of Fire and War, meg a Transform robot felirat. Azt mondja, az összeszerelési útmutató az semmi extrát nem tartalmaz. Első oldalon már kezdődik az összerakás, mégpedig az állványzatnak az összerakása, ugye erre lehet rápattintani egyes zacskóval, és összesen 250 oldalas, 1117 lépéses. Na már most azt kell tudni még erről a készletről, hogy kicsit átalakítható, hát Transformer, tehát van egy olyan verzió, ahol nincs a hátán az a robotrepülőgép, hanem külön össze lehet rakni a testének az adott fedőelemeiből, tehát amit a karját, lábát borítják fekete elemek, azokból lehet még pluszba rakni a repülőre, le lehet a hátáról pattintani, és egy külön modellként funkcionál. Ezért is ilyen hosszú az útmutató, ugyanis a végén az utolsó lépések konkrétan a 216. oldaltól, tehát az utolsó 34 oldalon az 1074. lépéstől, tehát azt jelenti, hogy az utolsó 40 lépés nem olyan sok, az már arról szól, hogy lehet külön összerakni ezt a repülőgépet. Hát nézzétek már meg! Brutálisan néz ki. Én nagyon vártam már ezt a modellt, hogy megérkezzen, úgyhogy én bele is vágok az összerakásába. A videó leírásában pedig megtaláljátok a linket a készlethez, valamint a Barware-hez, ugyanis ezt a készletet szintén ők küldték el nekem, akárcsak a Lamborghinit korábban. Ezúton is köszönöm szépen nekik még egyszer a bizalmat és a lehetőséget. Én imádom a Transformers-t úgy, hogy Autobots Roll Out. Úgy döntöttem, hogy koncepciót váltok, és az összerakási folyamatot egy kicsit másképpen fogom ezentúl bemutatni, nem timelapse formájában. Ennek prózai magyarázata van, az elemzésekben láttam, hogy nagyon-nagyon kevesen nézik az elejétől a végéig. A timelapse-eket inkább csak a kulcsfontosságú pillanatokhoz tekertek, valamint a case modell bemutatásához. Úgyhogy ezentúl inkább úgy csinálom, hogy minden egyes építési fázis után megmutatom, hogy éppen hol járok, és addig hogy néz ki a kész modell, milyen mechanikák vannak esetleg benne, ugyanis lehetnek főleg autóknál olyan mechanikák, amik utána nem látszódnak a borítás felkerülése miatt.
És úgy döntöttem, hogy rögtön Optimusnál vágjunk is bele, próbálkozzunk meg ezzel. Az építés első fázisa, az első 46 lépés, az magának az állványnak a megépítése volt, mint láthatjátok. Van egy szép hosszú toronyrész, van egy talprész, valamint elől egy névtábla, amire furamód átlátszó matricát kellett felragasztani, de bizonyos szögből, bizonyos fényviszonyok között tök jól látszódik. Azt láthatjátok már ebből, hogy brutális lesz a készletnek a nagysága. Hát ugye durván eddig fog majd érni Optimus is, meg a szélessége is ekkora lesz, úgyhogy haladjunk is tovább az építéssel. Bevallom, ez az egész koncepcióváltás akkor jutott eszembe már, mikor már az építés felénél jártam, már a Timeless-ből is elég sok minden megvolt. Ezért most egy kicsit több fázist ugrunk át egyszerre, de azért elmondom, hogy hogyan is épült fel fokozatosan a fővezér. A 2. fázisban kellett megépíteni a felső testének az alapját, azután a 3. fázissal kellett befejezni a teljes felső testet, a különféle díszítő elemeket, mellkasrészt, a csípő, derékrészt, valamint akkor kellett a fejét is ráhelyezni. A mellkas rész az egy tök jó mechanikát is kapott, ugyanis ki lehet nyitni, ezt a részt is fel lehet nyitni, és alatta van egy világító elem, de ezt majd később bemutatom. Ezután jött a 4-es és az 5-ös fázis, mindkettő a lábaknak volt szentelve, a 4-es fázis az egyik láb, az 5-ös fázis pedig a másik láb. Tök ugyanúgy épült fel mindkettő, tehát hogyha az egyiket már összeraktam, akkor utána a másik már szinte csípőből ment utána. Nem érdemes sok időt hagyni a kettő között, ilyenkor még emlékszik az ember, hogy mi hogy volt benne. Végeztem a 6-os, 7-es fázissal, te jó Isten, hogy néz ez ki. Brutális, hát én szavakat se találok. Most nézzetek rá, hogy mekkora. Úristen, very big. Very? Very big. Felkerült a 2 kéz is, egyszerűen brutális. Azt kell tudni az összeépítési folyamatról, hogyha eljutottatok a 7-es fázisig, akkor lényegében mondhatni félbe is lehet akár hagyni az építést, vagyis hát Optimusnak az építését a 673. lépésnél, ugyanis ez az első alakja, formája, ami megépíthető, és ezután a 8-as lépéstől pedig, hogyha szeretnétek, akkor egy egész komplex, nagy, komoly, fekete robotrepülőgépet lehet összerakni a többi elemből, ami ugye támogathatja őt a harc közben. Pontosabban a 8. lépéstől kezdve, amiket összerakunk elemeket, abból azt lehet összeépíteni még. Vagy rá lehet építeni Optimusra, így kap egy menő páncélzatot, kap fegyvereket, egy hatalmas harci fejszét, puskát, valamint a hátára egy dupla hajtóműves részt, amivel tud repülni is. Itt most egy picit többet szeretnék beszélni a készletről, ugyanis ezt már így teljes valójában nem fogjátok látni a teljes bemutatóban, hogyha rákerültek a fekete páncélelemek és egyebek, főleg a mellkasi részt nem fogjátok látni, valamint ezt a 2 csöves részt is, ami olyan, mint egy kipufogó lenne itt a vállán, dupla kipufogó, ezt is le kell venni, valamint itt a derék csípő részénél is ezt a 2 elemet is le kell venni, ez mutatja az útmutató, hogy mit kell róla lepattintani, és hogy lehet neki kezdeni a 8. fázisnak. Amit szeretnék itt külön nektek megmutatni, az a mellkas része. Már korábban láthattátok, hogy ez a rész ez itt kinyitható, feltárul a belső rész, ezt a részt is fel lehet hajtani, bizonyám, és benne van, láthatjátok, egy kék elem, ez a szikra, ami életben tartja Optimust, és ezt picit nehéz megfogni, de ezt a részt el lehet fordítani, a tetejét pontosabban, ha nem pattanna vissza mindig. Aha, és láthatjátok is, világít. Ez egy világító brikkel van megoldva, 2 picike, minike gombelem van benne, el kell fordítani a tetejét, és világítani kezd. Hát ez egy tök jó extra, szinte sajnálom, hogy a páncélrésszel majd ez teljesen el lesz takarva. Ezt mindenképpen szerettem volna itt megmutatni, hogy ti sem maradjatok le róla. Én nem fogom összerakni a robotrepülőt külön, felpáncélozom, felfegyverezem Optimust, és a következő videóban, a bemutató videóban már azt a modellt fogjuk megnézni együtt, brutális lesz. Ugyebár az szerepel az útmutató elején is képként,
úgyhogy én nagyon kíváncsi vagyok rá. Remélem, hogy tetszett nektek ez a kicsit más összerakás bemutató. Már a jövőben ezt így szeretném csinálni. Szerintem ez a fázisos megoldás, ez tök jól működhet. Főleg mondom olyan modelleknél, ahol később el vannak takarva a mechanikák. Ha tetszett ez a kis bemutató, akkor légy iratkozzatok fel, dobjatok egy lájkot, tudjátok a szokásos, de nekem fontos, valamint ugye YouTube-nak is visszajelzés az algoritmusnak, hogy működnek a videók. Köszönöm, hogy velem tartottatok, én a Barbie-nek még egyszer köszönöm a készletet, hát tényleg brutális, és még ezután, ami jön hozzá, hát nem is tudom elképzelni se. Úgyhogy én bele is vetem magamat a folytatásba. A következő videó elején még lesz ugyanilyen kis fázisos bemutató, és akkor utána elkészül a készmodell, és megnézzük azt is tetőtől talpig. Már kíváncsian várom. Addig, ha a korábbi videókról lemaradtatok, akkor azokat esetleg pótolhatjátok, vagy pihengessetek, kiránduljatok. A munka mellett azért az is férjen bele. További szép napot nektek, vigyázzatok magatokra, sziasztok!